több szempontból is rájuk férne a javítás, hogyha esetleg ezt a mérkőzését is elveszítené a Tolna megyei együttes, akkor mindössze 4 pontra olvadna a különbség egyébként a két csapat között pár fordulóval a vége előtt. Lesz egy ünnepélyes kezdőrugónk is, miközben a Varszobát is figyelhetjük. Dr. Csonka Bence vezeti, Húzás Balázs az asszisztens és Hanyec Bence majd az operátor. A meccs játékvezetője Pintér Csaba, Georgia Teodoros segíti meg Horváth Zoltán és Cirkábak Péter a tartalék játékvezető ellenőr Tóth Vencel, szövetség ellenőr Kovács Kálmán. A képen pedig Velicsányi Laci bácsit figyelhetjük. Nagy Zsoltal kezel, 80 esztendős lett, és ez az örömünnep arra késztette Kalácska Róbert barátját, akivel egy otthonban él, hogy meglepje ezzel Laci bácsit. Isten éltesse természetesen, Párkányból érkezett egyébként Felcsútra. Boldog születésnapot kívánunk neki!